most azt érzem, hogy ez nem igazán adja át, hogy ez mennyire kibaszott szép. De azért egy picit talán. Most pont. Csutkának ez volt egy hozzáfűzni valója. Hát igen, meg kell védeni a hazát. A terület foglaló ösztönön azonnal előjön, hogyha valahol leülünk. Igen. Most egy perce ül ezen a padon, és most már ez az egész völgy az övé. Igen. Ez egy jobb itt a légkör, mint Orbán Viktor országában, szerintem. Igen, tulajdonképpen csak a Csutka hozta a magyar mentalitást. Igen, ő az egyetlen. Ő az egyetlen. Ez a miénk! Ez a miénk, ez a föld, az enyém, ezt nem vehetitek el tőlem. Ennek a botnak nem itt kell lennie. Föl fogom jelenteni, aki ezt ide tette csupálatlanul. Igen, igen, de ő jó, mert ő egy kiskutya, tehát hogy őtől ez végül is. Igen, egy néni ment szörnyűben. Egy néniben rosszabb. Itt viszont aranyosak a nénik. Nagyon aranyosak a nénik. Még nem találkoztam nem aranyos nénivel. Igen, mindig megijedek, ha látunk egy nénit, hogy mindjárt beszól, vagy így feljelent, vagy ilyesmi. De nem, mindig ránk mosolyognak, és aranyosan így... Azt mondta Miklós, hogy olyanok, mint a cicák. Itt tényleg ilyen kis padok körül, meg ilyen kis garázsajtókban így csapatostól összekuporodnak, és aranyosan somolyogva ott valamit forralnak, mint a cicák, tényleg olyanok. Köszöngettek messzi, hello, hello. Igen, tök aranyosak. Abszolút, még ugye a Csutka oda szarik valahova, még akkor is kedves dolgokat mondanak. Igen, egyébként ez nincs ez az attitűd, hogy így figyelik, hogy mit csinálsz, és hogyha pont nem jót, akkor szúrósan néznek. Ez nulla szúrós nézést kaptunk, mióta ide költöztünk. Mondjuk valószínűleg ez a közeg, hogy így az emberek itt sétálnak, és így ez van, amit most lehet látni, az lehet, hogy pozitívan hat. Főleg, hogy ez most ugye a legkegyetlenebb hónap az évben, a január, február is az kb. Így néz ki. Bár ilyen zöld se lesz soha többet. Hát a novemberben volt azért zöld. De hát nem így, azért az nem volt ilyen. Voltak zöldek, de nem volt ez a rengeteg fajta zöld, meg az, hogy minden magas fű, amiben a Csutka tud táncolni. Táncolni.